Rushmore-hegy, Dél-Dakota, Amerikai Egyesült Államok. Szeretettel köszöntök mindenkit ezúttal innen Dél-Dakotából. És hogy miért jöttem ide közel 10 000 kilométerre a hazámtól? Hogy megfejtsem Dél-Dakota titkát, ami megmentheti a magyarságot is. Úgy tűnik, mintha mindenki elfelejtené most azt Magyarországon, hogy valójában a politikának nem pusztán arról kellene szólnia, hogy szelfizgetnek a pártelnökök, illetve jól beszólnak egymásnak, hanem a politikának elsősorban az az üzenete és az a dolga, hogy megoldásokat találjon arra, hogy hogyan lehet jobb az élet Magyarországon, hogyan tudunk fennmaradni mi magyarok. És ebből a szempontból a legfontosabb kérdés az, hogy hogyan tudjuk megállítani azt a demográfiai katasztrófát, ami felé haladunk, hiszen soha nem született olyan kevés magyar gyermek, mint tavaly Magyarországon. Na ezért vagyok itt most Dél-Dakotában, ugyanis az egész északi civilizáció összes, tehát európai keresztény gyökerű állama közül Dél-Dakota a világon az egyetlen állam, ahol az elmúlt években, az elmúlt évtizedben is folyamatosan elélték az úgynevezett fertilitási ráta vonatkozásában azt a 2,1 számot, ami azt jelenti, hogy 2,1 gyermek jut egy szülőképes korú nőre. Ennyi kell ahhoz, hogy egy társadalom, egy népesség fent tudja önmagát tartani. Ez az állam tehát a Magyarországnál kétszer nagyobb területű Dél-Dakota itt az Amerikai Egyesült Államokban. Azért jöttem ide, hogy megtudjam, hogy mi ennek az oka, mi az ő titkuk, ezt fogjuk most felderíteni, és a videó végén elmondom azt a megoldást, ami a Mi Hazánk mozgalom programjában lesz, ami egy igazi paradigmaváltást fog jelenteni Magyarország számára, egy olyan új, hatalmas fordulatot, ami újra gyarapodó pályára tudja állítani Magyarországot, a magyarságot, és újra egyre több boldog magyar család lehet majd otthon. Úgyhogy tartsanak velem, és még mielőtt bemutatnám Dél-Dakotát, ne feledkezzenek el arról, hogy aki még nem tette, iratkozzon fel a csatornámra, most már 281 000-en vagyunk, de ez még mindig nem elég, legyünk még többen, most pedig akkor kezdjünk. Soha nem született még olyan kevés gyermek Magyarországon, mint mostanában. Az évek óta tartó negatív folyamat idén tovább folytatódott. Egy ország népesség száma akkor fenntartható, hogyha az úgynevezett teljes termékenységi arányszáma eléri a 2,1-et. Ez azt jelenti, hogy egy szülőképes korú nőre ennyi gyermek jut. Magyarországon évtizedek óta nem érjük el ezt a számot, már 20 évvel ezelőtt is csupán 1,3 volt a termékenységi arányszám, de a mélypontra 2010-ben jutottunk, amikor 1,25-ra zuhant. Bár az elmúlt 15 évben lassan emelkedni kezdett ez az érték, tavaly újra visszazuhant 1,38-ra. Ez a helyzet hamarosan súlyos gazdasági és társadalmi összeomláshoz vezethet, és még a nyugdíjak kifizetése is kétségessé válik. De nem csak Magyarországot sújtja a demográfiai válság, hanem az egész északi civilizációt. Az Európai Unióban hazánk a középmezőnyben helyezkedik el, az Amerikai Egyesült Államokban is hasonló 1,6 a termékenységi arányszám, Oroszországban még kevesebb, ott már 1,5 alá zuhant. Az egész világon az egyetlen állam, ahol többségében európai gyökerű emberek élnek, és ahol az elmúlt évtizedben a termékenységi arányszám elérte a népesség fenntartásához szükséges 2,1 értéket, ez az állam Dél-Dakota. Mi a titka ennek az államnak? Vajon miért születik több gyermek, mint máshol? Ebben a videóban ennek a titoknak járunk utána. Hivatalos úton New Yorkban az ENSZ főhadiszállásán tartózkodtam, ahol az Interparlamentáris Unió magyar delegációjának alelnökeként vettem részt a magas szintű politikai fórumon. Itt nem csak újabb nemzetközi kapcsolatokra tehettem szert, de átadhattam a világ parlamentjeit tömörítő szervezet vezetőinek a Kárpátaljáról szóló felvilágosító dokumentumokat is, és a WHO képviselői is megjelentek.
És ha már egyébként is Amerikában tartózkodtam, New Yorkból immáron saját költségemre átrepültem Dél-Dakotába is. Ott találkoztam Tamással, aki az operatőri munkát vállalta, és elindultunk felfedezni a Midwestet, amelyet Heartlandnek is neveznek, ami szó szerint szívföldet, de inkább hátországot jelent. Ez egy egészen más vidék, mint a sokak által ismert liberális New York, vagy éppen Kalifornia állam. A hazánknál kétszer nagyobb területű Dél-Dakotában gyorsan nő a lakosság száma, de még mindig alig éri el az 1 millió főt. Abszolút többségük, közel 85%-uk fehér, vagyis európai gyökerekkel rendelkezik, a fekete lakosság minimális, mindössze 2,6%, de van még 8,5% amerikai őslakos az államban. Ez ugyanis a fehér ember megjelenése előtt eredetileg a Sioux indiánok földje volt. Első utam az őslakosokhoz, Dél-Dakota legnagyobb indián rezervátumába, Pine Ridge-be vezetett. Útközben meglepő tanácsot kaptam a helyi lakosoktól. Azt mondták, hogy ne álljak meg és ne szálljak ki az autómból az indián rezervátumban, mert hogy veszélyes hely. Bűnözés, alkoholizmus, kábítószer és mexikói drogbandák súlyosbítják a helyzetet. Természetesen eszem ágában sem volt hallgatni erre a tanácsra, szerettem volna ugyanis személyesen megismerni a híres Sioux indiánok leszármazottait. Please tell us something about your people, about your culture. For sure. So Pine Ridge is home to the Ogallala Lakota Oyate, and they are just one band of the Ochete Shakoi Oyate, people of the 7 council fires. Now the U.S. government named us the Great Sioux Nation, but traditionally our names are the people of the 7 council fires. And you say that Ochete Shakoi Oyate, people of the 7 council fires. Traditionally, we had great warriors and leaders during the time what we refer to as the Great Change, when our people were being, forced to assimilate. Leaders such as Red Cloud, Chief Red Cloud, Crazy Horse, Sitting Bull. These leaders stood up in those times of great change because they really believed in this traditional way of life, because we were formerly buffalo hunters and gatherers. Farmers, gardeners, never. I guess in the English language, they call it animism. And animism is the belief that every living thing has a right and a purpose to live. Even the plants, the animals, the four-legged, the winged ones, those that live in the water, they all have a purpose in this great and beautiful web of life. And we as two-legged human beings are just a part of that web of life. And so we don't pray to them, but we honor and respect them. But today, because of colonization, a lot of our people have been forced to live in a different way of life. Very difficult. So our people had to figure out a way how to survive. And so back in the day, the families were very close-knit, together, working together to survive. And so, but over time, because of this colonization and this assimilation, it really broke up the families. And it broke up the communities. And so today we're living in 70 to 80% unemployment, very harsh conditions. If you look up on Google, Pine Ridge is probably one of the poorest communities in the entire state of South Dakota. And all these reservations are like that as well. So times are very difficult for our people. We have the highest suicide rate, the highest dropout rate. Many of these factors because of that colonization, because our people haven't been given a chance to heal, the mental, the physical, the spiritual. When you do that to a people, it breaks the spirit, and it breaks that connection, to what I shared with you, that animism. It wasn't a religion, it was a way of life. Az gyorsan kiderült, hogy az európai kalandregényekből ismert Sioux indiánok ülő bika népe a mai napig nem tudja feldolgozni a kolonizációt, magyarul azt, hogy a fehér ember elfoglalta a földjeiket. We are now in a time that is very critical for our people in all aspects, whether it's our culture, our language, the land we sit on, that we live on, economics, everything. And so initially these young people, these youth that we're trying to preserve this culture for and teach and pass on is super important. You put a group of people here together with no work, no opportunities, drinking, drugging,
breaking down the family more. Are the drugs and the alcoholism problem here? Yeah, even though this reservation is considered a dry reservation, that opens it up for people who sell what they call bootleggers, people who sell without a license. Okay, and now they've been selling to children, and they've been selling vodka. You know vodka? Vodka. Very clear. They mix it with rubbing alcohol, hand sanitizer, so that it increases their profits. So imagine what that does to the body. You know, a lot of young people die from that alcohol disease, and so it's very difficult times. Yeah. Are the families and the children an important part of this culture, of this way of life? Mm. Yes, and really, it's always really important. Very important. He's a child. Very important. The continuance of our way of life, because once the elders, the older people, once they are gone, then it's the next generation, and then after me, it's the generation which is my children, and then their children, if they choose to have them. So we don't have that problem here. But we do have a lot of families who are still struggling, but they do have children. I mean, it's not that we don't have them, but we're not required to have them either. I know I've met some people who have asked if it was a requirement for me to have children. It wasn't. It was a choice that I made, and so most families do that. What is your opinion? What would be the best solution for your community? Nationalism, to be the people who we were, or who the Creator made us to be. And that's people of the 7 council fires, being able to be self-sufficient, be able to, food sovereignty is a big issue. That's why we have a garden over here now. Like I said, back in the day, we're not farmers and ranchers, but today we've learning that process. It's taken this long, how many years on the reservation to say, finally accept, well, hey, I know I have to feed my people and my families. And so I'm going to learn how to garden. I'm going to learn how to ranch. I'm going to learn how to raise chickens. Whatever it takes to feed the people and the children, whatever it takes. Ezután egy reménykeltő kezdeményezést mutatnak meg nekünk a Sioux indiánok. Egy kísérleti projektet láthatunk, amely leginkább egy magyar start mintaprogramra, egy különleges közmunkaprogramra hasonlít. A cél, hogy a Sioux önellátóak lehessenek, maguknak tudják megtermelni az élelmiszert. These guys are from Hungary. Nice to meet you. Hungary. We are from Hungary. He's the farmer and the rancher, or the gardener. He's our gardener. Him and Travis. They take care of the garden. So what do you got growing right here? Peppers? Onions, peppers, and garlic. Yeah. Corn, carrots, and beans, squash, and cantaloupe. Az önellátásra való törekvés másik jele, hogy a kiskereskedelmet is a saját kezükbe vették. Sioux indián barátaink megmutatják a saját boltjukat is a rezervátumban. Ők itt vásárolnak, nem valami nemzetközi hipermarketben. You can pay cash or card. Yeah, I prefer the cash. Okay. Yeah. I can't. Yeah. It means freedom. Oh yeah. There you go. Freedom. Végül elvittek a Lakota Sioux szent helyére, ahol a természettel egyesülve imádkozhatnak őseik szelleméhez. Itt aztán elővették az indiánok új zászlóját, amelyre azt írták, hogy land back, amelynek az a jelentése, hogy adják vissza a földjeiket. Ez az őslakosok mozgalmának új jelszava. Ezután elköszöntünk újdonsült Lakota barátainktól, akik ugyanazt tanácsolták nekünk, mint mások korábban. Ne álljunk meg sehol az indián rezervátum területén, mert veszélyes a bűnözők, illetve a sok kóbor kutya miatt. Miután elhagytuk az indián rezervátumot, megláttunk az út szélén egy fogadót, ami előtt a déli konföderációs zászló lobogott, de egy motoros banda jelképeit is felfedeztük, néhány Harley-Davidson motorkerékpárt is láttunk ott parkolni. Már messziről hallottuk, hogy szól a country zene. Ez az igazi Midwest, vagyis középnyugat, éppen olyan volt, mint egy amerikai filmben. A bár előtt üldögélőkkel gyorsan összebarátkoztunk olyannyira, hogy elvittek egy körre egy saját maguk által fabrikált járgánnyal.
Nem sokára megemelkedett adrenalin szinttel tértem vissza, az ismeretlen dél-dakotai sofőröm ugyanis brutális sebességgel száguldott velem, dombról le, dombra fel, éles kanyarokon át. A biztonsági övet pedig hiába kerestem ezen a járgányon, de ugyanakkor mindez hatalmas élmény volt. És ha már ott voltunk, megkérdeztem a fogadó főnökét, hogy mi Dél-Dakota titka, miért születik itt a legtöbb gyermek. We have a really great governor. We had a really great governor until she went to government. and she went to Homeland Security with Trump. But her governor we have now, friend Larry Roden, is a very good guy too. They understand the values. They grew up on ranches. They understand what it takes to make things go. And they're the same way the rest of us are. Leave us the hell alone. Yes, that's very important. South Dakota has the highest total fertility rate in the You know why? United States. Yes, why? Why? Most of these people are ranchers. You got to raise your own help. Nobody wants to work, and all these ranchers out here, they need field hands and everything else, so you raise them. Yes, and you don't have big cities No. in these states. The people live in the countryside, no? Sioux Falls is the biggest city we have. Yeah, Rapid City is 85,000 people. And that's the biggest city on this side of the state. Yes. And it's just, this is a very homegrown area. I mean, like I said, they wonder why the birth rate's so high. Darren Howie lives right down the road here, right down there on that ranch. And he's got about 2,700 acres. And he's got 7 kids. 7 kids. And That's they all work. great. That's great. From the time they can walk, they are working. They got their own cows, their own deal. And does the agriculture work Yep, in the States? yep. And he also has a construction company too, so the kids work that also. Really? But that's the way most of these kids are. If we go to town, we go to Runnings Farm Supply. All the kids in Runnings will be very well dressed, cowboy boots, cowboy hat, very polite. You go across the street to Walmart, it's a totally different world. Do you have problem with criminals, No. crime No, in this state? it's very low here. We're getting so there's more and more coming in, and part of that is due to the reservation. The Indian reservation down here is a nightmare Really? because they let the Mexican cartel into the reservation. Really? Yes. Because I have been in this Yeah. reservation. Yeah, it sucks. We came from this reservation. And it's a dump. Yes, and there was a Native American man, and he told us, "Don't stop here, Right. anywhere." Yep. Is it real Oh, yes. dangerous? Oh, yes. Really? Yep. We don't go down there. They don't come here. Really? We don't go down there. And for the simple reason is, they let them in. Now they're wanting us to help them get them out. And a few years back, Christy Nome put a stop to that. She says, so they kicked her off the reservation. That was our governor. They kicked her off the reservation. She said, fine, deal with your own problems. But can you protect yourself Oh, yes. with your own hands or with your own guns? With my own guns, with hands, whatever it takes. And I have a lot of sheriffs that stop in here. And I asked one about a year ago. One of the sheriffs I know stopped in. I said, you know, I've got a lot of guns here behind the bar and underneath the bar. And he goes, if you ever shot somebody in here, they had it coming. You'd be justified. We wouldn't even report it. Could you show us your guns? Sure. Let's go. Hello. Oh. Is it real? What's that? Not with the gas bullets? Oh, hell no. We do the quick draw competitions in here. Really? That's what that setup Competition? over there is. Really? And it's a 2-lane deal. And we do quick draw competitions. You got to shoot a 4-inch Like in the balloon. movie. It is. You got to shoot a 4-inch balloon out in 8 feet. That What is flag, this flag? What is your message? That is a rebel flag. It means we're not going to change and we're Yes. not giving up our guns.
Hello guys, we are from Hungary. Hello. And we love this place, and we would like to learn some example from South Dakota, because for example, we know that South Dakota has the highest total fertility rate in the entire United States. What is your secret? Opinion, I think it's conservative people tend to have a lot more children. Maybe it's their morals or ethics or values, but that's one of the reasons I think that's the case. And then, of course, in general, yeah, I've got, you got to have fun shirts, but I think it's mostly that. This is my idea, to leave the big cities and go back to close to the lands. I like it. That's why we came here. We moved here from Wisconsin, bigger cities. It was you're always moving. You're always doing something. Don't you miss the big cities like New York? No. I was born in Chicago. I don't miss the big city at all. Yeah, I don't miss it. You have the same experience like me. 100%. Yeah. I was born in a big city. Yeah, I didn't want it. And I definitely didn't want it for my daughter. Raising a family in a big city is not really a good idea. Do you have children? We have one daughter, yeah. Oh, that's great. Yeah, we never ended up having more, but if you don't have your own house in order, you're not in any position to help anyone else. So regardless, if you want to, you have to take care of yourself first, and I think that's what we need. I'm not super optimistic. I am at times, but sometimes it's a little scary. Not sure what's going to happen. That's why we need good politicians, but they're hard to find. They are. Yes. Yeah. Yes, we are trying to find a solution. Of course. Why do you think Hungary, yes, the birth rate is less? It's a very good question. This is why I am here, This is why I'm here. This I am traveling around your state. But no, it's really cool that you're here for that. I mean, I wasn't expecting, most people are like, I'm only here to see Mount Rushmore. I'm here to see, So I'm like, oh, that's really interesting. No, I guess I never thought of it that way. But I think it's really great what you're doing, trying to learn and because I think most people, and I think a lot of the problem with the United States are people are ignorant to the rest of the world. Yeah. They've never traveled. Like I grew up traveling. Yes. So I've seen Europe, I've seen places. So I understand why we have what we have. It's not for lack of trying and work. It was difficult. We did a lot to make this country, or the ancestors did. So it's great to see people who are willing to go learn, find out what is going on, and try to help your country. That's really cool. Nos, Dél-Dakota első titkát már meg is fejtettük. Ez a vidéki élet. Dél-Dakotában nincsenek metropoliszok, az egész államban a legnagyobb város, a mindössze 200 000 lakosú Sioux Falls, szinte mindenki ugyanis farmokon vagy kis településeken, falvakban él. Egyértelműen kimutatható, hogy a vidéki élettel több gyermek jár. Egy ország fejlődéséhez elengedhetetlenül fontos, hogy a népesedési helyzet pozitív eredményeket tudjon produkálni. Itt Dél-Dakotában az egyik legfontosabb oka ennek a bizonyos pozitív demográfiai helyzetnek az, hogy az emberek itt vidékies életet élnek, a legtöbben farmokon, otthon úgy mondanánk, hogy tanyákon élnek. Kutassuk tovább Dél-Dakota titkát. Menjünk és kérdezzük meg a helyieket. Hi. Howdy. How you doing? I am from Hungary, and I know that South Dakota has the highest total fertility rate in the entire United States. What do you think? What is the secret of South Dakota? Oh, I've never met a Hungarian guy before. Okay, so I think that if you were to ask me about it, there's a lot of factors. Obviously, there's the economics, there's the demographic issue, right? I think that people here, they tend to be of European descent. They tend to be of like German or Norwegian or Irish descent. They're very similar. You're either Lutheran or you're Catholic usually, maybe some Presbyterians and stuff. So I think that it is a smaller population. People know each other. They can build relationships. It's very rural. There's a lot of people living out in the country, right? You grow up, I grew up in a town of 180 people, and I left my town when I was a rebellious teenager, and all the people that stayed, they're all married. I'm not married, right? And so I think that not yet. Yeah, not yet. We'll see. But if you know anybody in Hungary that's looking, hit me up. But I think that the real thing is that
you have to have like a sense of hope, right? There's, I think people here, we have twice as many jobs as we have people. Rent is cheap. You can afford to rent a place. If you can even afford to buy a house if you're relatively young. I know so many guys, I work in the trades. I know young guys that are 19, 20, that they were smart and they got into it when they were 16, whereas I only just got into it a few years ago. And now they're 20 and they're buying a house. The average home buyer age in America is like 38 now for the first time. So, I think that there's economic opportunity. There's, people feel safe. There's no crime. If you're walking down the street, I've known guys who have gotten too drunk at the bars, passed out in the stairwell of a parking garage, woken up totally fine, right? Nothing happens to you. You could sleep on this sidewalk and nobody would even rifle your pockets. It's just not that I see you have a knife. Is it necessary or is this just a tradition? I carry a knife all the time. I'll admit this guy is a little bit bigger than the usual. I felt a little spicy today, but I usually just keep a little flip knife in my pocket. But that's just, it's not for self-defense. I guess if I had to, but it's more of like, you never know when you have to, I don't know, like what if I had to cut a string off my shirt or something? It's nothing crazy. But we don't have any laws against carrying blades. You can't carry a large knife concealed, but you can carry something like this. It doesn't matter. You can carry a gun here. We have constitutional carry, so you don't need a license or a permit to concealed carry a pistol. And you can carry a long rifle. In theory, I could walk around with it right now. I don't, because I don't need to, obviously. But I think that's part of it too. I think that people feel safe because they can protect themselves. We have things like stand your ground and castle doctrine. If someone attacks you, you don't get, there's so many places, even in America, where, I think European people might think we're all cowboys shooting everywhere. It's not really true. You go to New York or something, if you defend yourself, you get into trouble, right? And I think that that's not related to fertility necessarily, but I think that here, that you're safe, that the people around you are friendly and trustworthy, and that if you need to, you can defend yourself and others. And I think that gives the hope. I think that religion is the same way, right? We're a very religious state. I think that people say that prosperity makes you not have kids. I don't think that's true at all. I think that, rich people have kids all the time. I think that you have to think that there's something that's going to go good for you, and more importantly, for your kids. And if you don't have that, you're not going to have them. I think it's part hope and part faith. South Dakota it's a really great place to find a job, build a life, start a family. And when people have that kind of hope, it makes them want to have kids. I know it's such a taboo topic, especially in the United States and the Democratic states, but I know like areas like the Republican states, they value family. They value the roles of a family, of a husband and a wife, and children are a big part. And I believe South Dakota, that's probably why their fertility rates are how much higher than if you go to a Democratic state. And we were raised like that. As Christians, we were raised to value family, that family, God comes first, then family, then church, and so that as we grow up as children of Christ as well. So family's everything. So if we can raise more Christian, there's more children, we can go spread the gospel as well. So family's everything. Family is needed, and it's one of the core values and beliefs in our culture as well. So families, children are important for you? For me, family is one of the most important things. It's a gift from God. That's what I believe. It's a special gift, a gift that you were given, and a gift that can easily be taken if you take it the wrong way, but it is probably one of the best gifts you can have, aside from Christ dying on the cross for us, of course. So you are a believer? I am a believer. So you are a Christian? I am a Christian. And do you want a big family? I would love to have whatever family God has planned for me. If it's whether having 20 kids or if it's having 3 kids or 2 kids, 1 kid or no kids, it's all for God's glory. So the God will decide. Yeah, God will decide for me. A helyiekkel beszélgetve gyorsan kiderül, hogy a dél-dakotaiak nagyon vallásosak, a keresztény egyházak kifejezetten erősek az államban. A keresztények 22%-a katolikus, a többiek különböző protestáns felekezetekhez tartoznak. Találkoztam a 9 gyermekes protestáns lelkésszel, Joe-val, aki Sioux Falls közelében él egy farmon a családjával. Őt is megkérdeztem Dél-Dakota titkáról. South Dakota is
probably one of the freest places in the United States. We saw a lot of that during COVID. You know, in ordinary day-to-day life, you might not recognize what freedom looks like until something comes up, until a situation arises that pushes against that. And so during COVID, we really found out how free are we. But just in everyday day-to-day life, it's more laid back, it's rural, it's remote. So would I invite people to come and live here? Well, yes, to an extent. But don't come, not too many of you, otherwise we all see what happens when things over-urbanize. So we're a farming community, so yes, I would recommend this type of life to anyone. What is your secret? And you have 9 children. Well, I guess we could ask the world. It would say the low IQ. We're undereducated and over-religious, and so therefore that is seen as a bad thing. For myself personally, it's not there's no secret to it. It is clearly based on the fact that we believe and experience what the Lord says in His Word, the children are a blessing from God. Teljesen nyilvánvaló, hogy a vidéki élet, a mezőgazdaságra épülő, jól működő gazdaságpolitika mellett a hit és a tradíciókhoz való ragaszkodás együtt okozza a magas gyermekszámot. De van még egy közösség, akiket nem mutattam eddig be. Egész Dél-Dakotában a legmagasabb termékenységi rátával ugyanis a hutteriták rendelkeznek. Egy családban korábban átlagosan 10 gyermek született, de még manapság is körülbelül 7 gyermek az átlag, ezzel a világ legnagyobb népszaporulatával rendelkező afrikai országok rátáját is meghaladják, pedig a hutteriták közép-európai gyökerekkel rendelkeznek. Magyarországon szinte semmit sem tudunk a hutteritákról, régi magyar nevükön a habánokról, pedig évszázadokkal ezelőtt hazánkban éltek, majd innen vándoroltak tovább az akkori Oroszország, a mai Ukrajna területére, végül onnan a 18. és 19. században költöztek Amerikába. Alapítójuk és névadójuk az 1536-ban Innsbruckban mágia halálra ítélt mártír, a tiroli Jakob Hutter, aki 1527-től létrehozta Ausztriában a nevéről elnevezett hutteritta kolóniákat, amelyek a mai napig a világtól teljesen elzártan működnek. A magyarosan habánok a protestantizmus egyik ágából, az anabaptizmusból keletkezett keresztény vallási csoport. Tagjai szigorúan szabályozott közösségekben teljes vagyonmegosztásban élnek, az ős keresztények példáját követve. A világtörténelem egyetlen olyan közössége, ahol ez évszázadok óta sikeresen működik, a tagok semmilyen magántulajdonnal nem rendelkeznek. A modern világtól elzártan élnek, az évszázadokkal ezelőtti német archaikus nyelvet beszélik, és a több száz évvel ezelőtti hagyományaiknak megfelelő ruháikat viselik. Ma összesen körülbelül 50 000 hutteritta él Észak-Amerikában, jelentős részük Dél-Dakotában. Nem tudok róla, hogy valaha egyetlen magyar ember bejutott és forgathatott volna a zárt közösségeikben. De magyar politikus még egészen biztosan sohasem. Nekem sikerült, és ez egy életre szóló élmény volt. So what is your message to the Hungarian people? Well, we base our religion on Acts 2 in the New Testament. We preach and practice the community of goods. We share all our property. You don't own anything. So you put in your effort to see that the community thrives. And like the saying goes, der Herr behält den Eingang und Ausgang. So if you have that in common and in mind, it has to work. Fred, a hutteritták tanítója körbevezetett a kolónia területén. Egy nagy gazdaságot üzemeltetnek, van saját fémipari üzemük is, több tehergépkocsi, kamionok, tehát a szállítmányozást is meg tudják maguk oldani. A fő profil azonban a mezőgazdaság, a legtöbb élelmiszert képesek maguknak megtermelni, de bőven jut eladásra is. Van brokkoli, spárga, burgonya, hagyma, tök, paradicsom, uborka, paprika, zöldbab, kukorica, dinnye, spenó, cukkini, gyakorlatilag mindenféle haszonnövény. De állattartással is foglalkoznak, saját sertéstelepük van, illetve rengeteg szárnyas, haszonállatból is van, tehát minden, ami csak kell. A hutteritta asszonyok nem főznek otthon.
Van saját közös konyha, és ott készülnek az ételek az egész közösség számára. Ebben a kolóniában 180-an élnek. A közös étkezőben láttam, hogy cukor helyett mézzel édesítenek. Az is a sajátjuk, hiszen méhészettel is foglalkoznak. Egykor a Magyar Királyság, illetve Erdély területén élő őseik mesterségeit, tudását a mai napig őrzik. A kolóniát egy lelkész és egy gazdasági vezető irányítja. A telep közepén áll a templomuk, ahol folyamatosak az istentiszteletek. Saját iskolájuk is van, ahol azt az ősi német írást is tanítják még mindig, amelyet ma már németországi professzorok kutatnak. És természetesen a habány gyermekeknek megtanítják a hagyományaikat, őseik eredetét is. That's where it started. And then Innsbruck? Yeah. I have been in Innsbruck 1 month ago. Then to Alvins. Alvins. Yeah. Alvins. One of my ancestors lived there. Yeah. See, when it's a square, it's a brood roof, it's a colony. Soha nem fogom elfelejteni azt a napot, amelyet a modern világtól elzárt hutteritta kolónián tölthettem. Csodálom ezeket az embereket, akik lemondtak a magántulajdonról, mindannyian ugyanolyan házakban, lakásokban élnek, és akik ezzel a takarékos életmóddal, szorgalommal virágzó gazdaságokat működtetnek. Megtapasztalhattam, hogy az őszinte, tiszta és megélt hit mire képes. A habánok példát mutatnak az egész világnak, nekünk, magyaroknak is. Mellékesen jegyzem meg, hogy a gazdaság működtetéséhez szükséges gépeket közösen használják, hasonlót valósítanának meg a Mi Hazánk programjában szereplő új hangya szövetkezetek, amelyek biztosítanák a legjobb gépeket közös használatban, de természetesen nálunk a termőföldek, ahogy a keletkező haszon is, magántulajdonban lennének. Dél-Dakota, Sioux Falls. Magyarországon semmiféle fejlődés nem lesz demográfiai fordulat nélkül. Sem gazdasági fellendülés, sem pedig nemzeti megmaradás nem remélhető, hogyha ezt nem tudjuk elérni. Ehhez pedig egy gyökeres szemléletváltozásra, egy paradigmaváltásra van szükség. A magyarországi pártok közül az egyetlen párt, a Mi Hazánk mozgalom, amely egy ilyen programon dolgozik már nagyon régóta. Dél-Dakota pedig mutatja a példát, hogy mi kell ehhez. Az állam jelentős része vidéki, mezőgazdasági terület, sok a családi vagy közösségi gazdaság, ahol a nagycsalád előny és nem hátrány. Az itt élők erős azonosságtudattal rendelkeznek, büszke hazafiak, sokan vallásos keresztények, és általában is igaz, hogy a családot értéknek tartják. Összetartó közösségek jellemzik az államot. A hutteriták és az indián őslakosok is felfelé húzzák a demográfiai mutatókat. Dél-Dakota állam különböző adózási és egyéb támogatásokkal is segíti a családalapítást, a megélhetési költségek pedig alacsonyabbak más államokhoz képest, az élelmiszert sokszor a termelőktől közvetlenül vásárolják. Stabil gazdaság, alacsony munkanélküliség jellemzi Dél-Dakotát. Az állam legtöbb részén, főleg vidéken kifejezetten jó a közbiztonság, ahol pedig kevésbé, például az indián rezervátumok környékén, ott a szabad fegyverviseléssel meg tudják oldani az önvédelmet. Magyarország ásott halom. Ahhoz, hogy Magyarországon bekövetkezhessen az a bizonyos paradigmaváltás, a következőket kell tennünk. Mindenek előtt meg kell erősítenünk a vidéket. Ehhez pedig egy komplex, összetett programra van szükség. A Mi Hazánk mozgalom kormányra jutva azonnal földosztáshoz fog kezdeni. Több százezer önként jelentkező magyarnak fogunk termőföldet adni. Különböző konstrukciókban családi házakat is építenénk a tulajdonosokkal közösen, állami segítséggel, amely magában kell, hogy foglalja a bürokratikus akadályok leküzdését, illetve a non-profit kivitelezést is. Ez remek válasz lehetne a lakhatási válságra is. A hungarikumnak számító tanyavilág és a falvak is újra felvirágozhatnának. És mindezzel magas életminőséget, természetközeli lakhatást biztosíthatnánk sok százezer magyar honfitársunknak. Ahelyett, hogy a magyar kormány 323 milliárd forintot költött a Vodafone kisebbségi tulajdon részére, illetve közel 2000 milliárd forintért repülőteret vásárol, a legfontosabb stratégiai befektetésként az összes romtanyát, illetve a valóságban például külföldi tulajdonban lévő termőföldeket vásárolhatna, amelyeket aztán a magyaroknak adna.
De jelenleg is körülbelül 1 millió hektár termőföld van állami kézben. Természetesen rengeteg dolog kell még ahhoz, hogy mindezek után igazi, valódi élelmiszertermelő nagyhatalommá válhassunk, de ezeknek jelentős része már eddig is benne volt a Mi Hazánk mozgalom víradat programjában. A megfelelő versenyképes, modern gépesítéshez például új hangyaszövetkezetek kellenek, az egész ország területén mindenféle élelmiszerfeldolgozó üzemeknek kell épülnie, és végül a belső és külső piacokat is meg kell teremtenünk. Ez is részletesen és konkrét példákkal benne lesz a továbbfejlesztett és ősszel bemutatásra kerülő, a honlapunkról majd letölthető víradat programunkban. Már jelenleg is export segítő irodával konkrét segítséget adunk magyar kisvállalkozásoknak, hogy a dúsgazdag öbölmenti országokba tudják exportálni a termékeiket, de kormányon ezt az egész magyar lakosságra kiterjesztenénk. A hazai vásárral pedig mutatjuk, hogy mennyire fontosnak tartjuk, hogy a hazai piacot is megteremtsük, magyar kereskedelmet, közvetlen összeköttetést akarunk a gazdák és a vásárlók között a multik hipermarketei helyett. Ahhoz, hogy minden működjön, a szakemberekkel egyeztetve készülő felelős vízgazdálkodási programunkat is végre kell hajtanunk, hogy ne száradjon ki az ország, miközben időnként alig bírunk az áradásokkal. Szükség van még a tökéletes közbiztonság megteremtésére, de ez lesz számunkra a legkönnyebb feladat. Természetesen mindez még nem elég Magyarország új aranykorához. Szükség van még hitre, erősödő nemzettudatra és egy tudásalapú társadalomra, és ehhez pedig a legendás és híres magyar szellemi tőkét, feltalálóinkat, az innovációt itthon kell tartanunk, és nem szabad megengednünk, hogy elvándoroljon külföldre. Szükség van például magyar mesterséges intelligencia stratégiára, vagy átgondolt, komplex minőségi turizmusra is, és ehhez például Budapestet és az agglomerációját is kiemelten kell fejlesztenünk. Sokkal jobb adó- és támogatáspolitika is kell, és persze szükség van egy sokkal jobb nemzeti pénzpolitikára, illetve a bankok, multik és oligarchák megrendszabályozására is. De ez már egy másik videó témája lesz. A mai videóban Dél-Dakota példáján keresztül azt mutattuk be, hogyan virágoztatnánk fel a vidéket, hogyan tudnánk elérni egy népesedési fellendülést, egy igazi, valódi paradigmaváltás első lépését, amely aztán elvezethet további lépéseken keresztül Magyarország új aranykorához.